A téli időszakban az egyik leggyakoribb belgyógyászati baleset a kihűlés. Az elmúlt években kevesebb alkoholos befolyásoltságú esettel találkoztak a mentők, viszont nőtt a lakásban kihűlt esetek száma. Testünk alapvetően 36-37 fokos hőmérsékleten üzemel a legjobban, 35 foknál már kezdetét veszi a kihűlés folyamata. Gyakorlatilag, hogyha egy mérsékelt kihűlésről beszélünk, akkor először az izommunkával az ember dideregve megpróbál hőt termelni, majd ahogy a szervezetnek ezek a védekező mechanizmusai kimerülnek, illetve, mint említettem, ha egyéb szerhatás, alkohol, nyugtató, altató is társul hozzá, az pedig tompítja ezeket a reflexeket, védekező reflexeket, és akkor gyakorlatilag ezen izomremegést követően egy ilyen lassú, kábult állapotba kerül valaki, csökkenni fog a vérnyomása, csökkenni fog a szívműködése, légzésszáma, és gyakorlatilag egy mélyen eszméletlen állapotba fog kerülni, és ezt követően törvényszerűen légzés és keringés megállás tünetei között fog gyakorlatilag fogja életét veszteni. Ez nagyjából 20 fokos testhőmérséklet esetén következik be. Minden évben találkoznak ilyen esettel a mentők. Az Országos Mentőszolgálat régió vezetője azt mondta, még van hova fejlődni, de évről évre javul a társadalmi felelősségvállalás. Számos olyan népszerűsítő program indult, ami főként ugye a hirtelen szívhalál az újraélesztés kapcsán, a közterületen bekövetkező rosszulétek kapcsán próbálta megszólítani a társadalmat, és ennek kapcsán azt látjuk, hogy az elmúlt években örvendetesen nőtt ezeknek a laikus elsősegély nyújtásoknak a száma, akár a megkezdett újraélesztéseket tekintve, akár bizonyos félautomata, defibrillátorok, újraélesztő készülékek laikus általi használata is megfigyelhető egyre nagyobb számban az elmúlt időszakban, és természetesen ugye nem csak újraélesztés kapcsán, hanem egyéb hirtelen egészségkárosodásoknál, közlekedési baleseteknél, vagy akár hirtelen közterületen bekövetkező rosszulléteknél is, talán örvendetesen emelkedik a laikus újraélesztések száma. Fontos tisztában lenni a ténnyel, hogy az alkohol nem segíti a kihűlés elleni küzdelmet, sőt, tovább rontja a túlélés esélyeit. Orvosi kutatások szerint a kihűléses esetek körülbelül 30%-ában az alkohol is szerepet játszik. A leghatékonyabb fegyver a mozgás, ezzel jelentősen meg lehet emelni a test hőmérsékletét, így az optimális szinten tartható.